Pénzadományt, emléklapot, egy Lóránffy Zsuzsanna emlékérmet és desszertet kaptak a sárospataki tehetséges gyermekek. A kezdeményezés tavaly indult el, és ebből hagyományt kíván teremteni a református egyház lelkésze Virág Sándor. A támogatás Lóránffy Zsuzsanna fejedelemasszony életpéldájára szeretné felhívni a figyelmet, aki mint anya az ő gyermekéhez, Dajka az ő kicsiny dedihez, úgy próbált egy életen át viszonyulni, és ezt szerettük volna mi követni. Azt szeretnénk, ha mint tehetségek, úgy művelnék ki a tehetségüket, hogy ezzel élethivatást is találjanak, aki pedig hivatást talál, az a hazáját, nemzetét, egyházát fogja szolgálni. Az egyház a gyermekek között nem tett különbséget. A város minden oktatási intézményéből támogatott egy-egy fiatalt. Én nagyon meg voltam lepve, nekem tegnap szólt a Sárika néni. Én nem is gondoltam, hogy én fogom megkapni, mert több kitűnő tanuló is volt az osztályban, és nagyon örülök. Több versenyen voltam, és úgyhogy örülök neki. Nagyon örülök, hogy megkaptam ezt a díjat, nagy tiszteltetésnek veszem. Hát igazából nem gondoltam, hogy én fogom megkapni, pontosabban nem is tudtam, hogy lehet ilyen díjat kapni, de nagyon örülök, és hát büszke vagyok arra, hogy sárospataki tanuló lehetek. Az ünnepségen Sárospatak város polgármestere is előadást tartott a résztvevőknek, és felhívta a tehetséggondozásra a figyelmet. Egyre nehezebb a családoknak a gyermekeknek a nevelése és az oktatása, és egyre többet kell rá fordítani, és a pénzük meg egyre kevesebb. Tehát ezért fontos, hogy a tehetségeket felfedezzük, ápoljuk, mert ezzel természetesen elősegítjük az ő tanulmányaikat. Sajnos lassan ott járunk, hogy akinek pénze van, az taníthatja a gyermekét. Tehát ennek véget kell vetni, mert a tehetségeknek mindig révbe kell élni, és Sárospataknak hagyományai vannak. Mi, város, egyházközség, oktatási intézmények, ezt a hagyományt folytatjuk. A református egyház több mint 10 sárospataki, nehéz sorsú, de tehetséges fiatalnak a tanulását segítette ezzel az adománnyal.